Üdvözlöm a kedves hallgatókat, a mikrofon mögött Nagy Jonatán Imre, a mai vendégünk pedig Vukics Ferenc, a Szilajcsikó főmunkatársa, a Nemzetvédelmi Szabad Egyetem alapítvány alapítója. Üdvözlöm. Köszöntöm a hallgatókat. A mai témánk pedig az Oppenheimer film lesz, ami múlt héten jött ki a magyar mozikban. Ugye ez az atombomba létrehozása és Oppenheimer élete hát alcímet viselhetni. Amíg megszokhattuk, hogy amikor Hollywood létrehoz egy filmet, annak általában van soft power eszköze, tehát egy olyan eszköz, amivel próbál ideológiai célokat és célkitűzéseket is a nézőközönség fejébe ültetni. Ez ennél a filmnél hogyan valósult meg? Hát ugye már megszoktuk régóta, aki figyeli a moziknak a terméseit, azért akárcsak a Maverick film legutóbbi nagy sikere mögött megint láthattuk ugyanúgy az amerikai hadseregnek a reklámját. Tisztában lehettünk azzal, hogy a világ leghatalmasabb, legjobban felszerelt erejéről van szó, aki bármilyen problémát meg tudnak oldani. A világ csendőrei. Így van, és akkor az ott lévő emberek, akik ott dolgoznak, azok a legnagyobb hősök és a legkiváló emberek közé tartoznak. Nagyon régóta figyeltem fel arra a jelenségre, hogy ha csak egy egyszerű családi filmet is megnéztünk, ami az Egyesült Államok éppen mondjuk a család utazott Európába és körbejárta Európát, ahol természetesen a férfi az döntő részével mindig valami szerencsétlen volt, aki teljesen tönkretette magát az utat a rosszul értelmezésével, a hozzá nem értésével, a többiek érzelemvilágába való durva beletaposással és mindenfajta egyéb mással, de aki felfigyelt rá, mindenhol lehetett látni, hogy Franciaországban is voltak akkor lehetőleg 60-as évekbeli kocsiból kellett közlekedni az ott lévő franciáknak. Tehát mint egy időutazásként mutatták be, vagyis egy kicsit minden amerikai filmben néha lehet látni, ahogy mik azok a rétegek, amiket el akarnak fedni, mi az, amit nem akarnak láttatni, és mik azok a gondolatok, amelyeket erőteljesen szeretnének a saját közönségük felé eljuttatni, és miután ezek az amerikai filmek döntő részében hatással vannak az egész világra, hiszen mindenhol megjelennek, valójában az éppen aktuális, mondjuk moziba látogatók, vagy filmet nézők, döntő részében ugye a fiataloknak a tudatformálásában óriási szerepet játszanak, és ezért van az, amikor furcsán nézünk akár csak egy ókori történetnek egy eléggé furcsa módon történő előadásában, amiben úgy érezzük, hogy mintha történelmi hamisítás történt volna, és akkor kiderül, hogy az Egyesült Államokban élőket ez nagyjából nem zavarja, és az se, hogyha a Héraklész mellett azonnal azért megjelenik mondjuk a hamburger, vagy a Food Streetnek valami korai változata is. Tehát, hogy az látjuk, hogy ez egy nagyon összefüggő struktúra. Hát ők valószínűleg nem azért mennek el, hogy történelmileg élvezzék a filmet, hanem a filmnek, mint filmet. Így van és ezt jól fel is használják ebben kapcsolatosan, és ahogy látszik, ez a puha erőnek, az alkalmazásának, az amerikaiak által létrehozott kultúrtermékeknek a terjesztése nagy mértékben hozzájárul ahhoz, hogy bennünk is az a kép fogalmazódik meg, hogy igen, Amerika a világ legszebb, legcsodálatosabb országa, és milyen messzire lehet eljutni. Érdekes különben néha beszámolókat hallani, akár pont ezen filmnek a kritikájával kapcsolatosan, ugyanis az egyik amerikai hölgy szintén kritikát írt ezzel a filmmel kapcsolatban, és ő elmondta, hogy ő nem tudta, hogy a szülei amúgy titkos ügynökök, és amikor Európába jártak, akkor állandó jelleggel valami munkát végeztek el. De ő bevallotta a szüleinek, hogy a 60-as, 70-es években, amikor például Párizsba jártak, akkor egy kicsit úgy szégyelte, hogy ő amerikai, mert úgy érezte, hogy hát nincs a mély kultúrtartalmak és tudás birtokában, mint amivel ott szembesült a mindennapok kapcsán, és a szülei teljesen megdöbbentek ezen a megállapításon, mert hogy Amerika a legjobb ország, és itt élnek a legjobb emberek, és ezt neki tudomásul kell venni, és ezt meg kell, hogy tanulja, és hogy ennek a országnak a védelmében az itt élő kiváló, csodálatos embereknek a védelme érdekében kell majd neki is dolgoznia, mert erről szól az ő jövője is. De a lényeg az, hogy összefoglalva azt tudjuk elmondani, hogy az Egyesült Államokban nagyon tudatosan építik föl, hogy a kultúrát, az amerikai Egyesült Államok által terjesztett kultúrtermékeket felhasználják az embereknek a véleményének a befolyásolására. Természetesen elsősorban arra törekednek, hogy a saját belső úgymond a sajátjaiknak a befolyásolása történjen meg, de természetesen ez azzal is jár, hogy mellette
megpróbálják a főleg a euróatlanti térségben lévőknek a véleményét formálni. De egyébként tekinthető európai értelemben az amerikai kultúra kultúrának? Hát ugye most mindenki meg fog dobálni, ezzel kapcsolatban én nem vagyok esztéta, vagy kultúrfilozófus, hogy ezeket jól megtudjuk. Én azokból indulok ki, amiket én jó barátaimtól hallottam, ők műveltségről szeretnek elsősorban beszélni, és azt egy magasabb szintű tartalomnak tekintik, mint amikor kultúráról beszélünk, meg civilizációs értékekről beszélünk, és én úgy gondolom, hogy műveltség tekintetében valószínűleg nem, tehát a válasz nem lesz, kultúra tekintetében az meg sokféle lehet. Tehát abban lehet, hogy egyet tudunk érteni, de még egyszer mondom, ebben neki nem vagyok szakember, és nem szeretném senkinek az érzéseit ezzel kapcsolatosan megsérteni. Egy valami biztos, hogy jelen pillanatban ezek a tartalmak, ezek a kulturális tartalmak, akkor szűkítsük le, vagy kulturális termékek, amelyek nagy mértékben befolyásolják a világnak a gondolkodását, meg az ügyekhez, tartalmakhoz, eszmékhez való hozzáállását. Ugye azért az Oppenheimer film elég sok ponton a mai helyzetre, a mai világra is reflektel. Ugye pont az atombomba kérdése, amire az orosz-ukrán háború elég sokszor felmerül. Ezt ön hogy látja? Hát ugye így történik mindig. Azt szokták mondani, hogy amikor egy országban megtartanak egy történelmi eseményről, egy megemlékezést, akár csak itt nálunk, ugye ezt a jelenkornak a átpolitizálása is történik vele, mindenki megpróbálja a múltból a jelenkorban lévő megállapításait visszaerősíteni és igazolni, hogy ő kinek a követője, igazából már akkor azokért az értékekért harcoltak, ami itt van. Ugye ilyenkor szoktam én is mindig egy kicsikét elcsodálkozni rajta, hogy mondjuk a ókori történelmet nagyjából ismerő emberek azért képbe vannak azzal, hogy a végén mégse, mit tudom, Atén nyerte meg a peloponészoszi háborút, de mindenki úgy emlékszik rá, mert a demokráciának csak győznie lehet. De nem így történt, Spárta nyerte meg, és amúgy ez a vesztét okoz, mert a végén a beáramló gazdagság tönkretette magát Spártát, de kevesen gondolják azt, hogy Spártában a nők szabadabbak voltak és örökölhettek, miközben mondjuk a Athénban körülbelül a mai arab világhoz hasonló viszonyrendszerek uralkodtak a nők esetében, de ezt sem nagyon tudják elfogadni, mert a demokráciának nem ez az imázsa, nem erről szól ez a történet. És ez úgy nagyjából rányomja mindenre a bélyegét, amikor úgymond megváltozik tehát megváltoztatjuk a jelenkornak az ideológiája, az eszméi kapcsán elkezdjük megváltoztatni a múltnak a tartalmait, amiről azért valljuk be, hogy nem tudunk róla elegendőt, hogy nagy biztonsággal állítsunk valamit, de a legnagyobb anakronizmus, amikor amúgy különben a mai világnak a gondolatiságából, alapszemléletéből, ideológiájából próbálunk megítélni valakiket, akik abban az időben csak annyit tudhattak arról a világról, amennyit éppen tudtak, a tudásuk nem terjedett ki többre, és kellett megoldaniuk a világnak akkor is a lehető legnehezebb problémáit, és kellett valamilyen szinten válaszokat megfogalmazni rá, mert nagyon könnyű most állítani, hogy kellett volna idealizált világnak működni az ókorba vagy a középkorba, miközben ott is reálpolitikát kellett tudni folytatni. Igen, nekem erről az jut eszembe, hogy volt a mai napig használt a sötét középkor elnevezés, és ugye ott is az történt igazából, hogy mondjuk azt, hogy hát igen, a felvilágosodás az milyen jó volt, meg hogy az ókor az mennyire tökéletes volt, és hát volt ez a középkor közt, ami semmi értéket nem teremt, szerintük legalábbis, és ez is egy kicsit ilyen, hogy a jelenkori értékek alapján ítéljük meg a múltbeli személyeket. És akkor visszatérve az Oppenheimer, ugye megjelentek benne magyar szereplők is, magyar fülnek legalábbis ismerő szereplők, ugye Szilárd Leóról és Teller Edéről van itt szó, mindkettejük hát nem éppenséggel szerepelt sokat, és nem is, Teller Eda esetében nem is éppen a pozitív oldalon szerepelt a filmben, és az első kis derült róluk, hogy magyarok. Ennek milyen üzenete lehet? Hát az, hogy mindenki alapvetően amerikai. Minden tudás ott van. Igen, minden tudás döntő részében ott van. A másik az, hogy tudom, erre mi nagyon érzékenyek vagyunk, de ez csak a mi érzékenységünk, meg itt ez szerintem egy kelet-közép-európai érzékenység, mert már ez, ahogy nézegetem az írásokat, ez mondjuk a franciákat, németeket se zavarja különösebben.
Meg az Egyesült Államokban sem. Igen, igen. Igazából ez minket, mert mi még mindig tartjuk magunkban ezt az eszmét, hogy, és azt ne felejtsük el, hogy a két világháború közötti Magyarország terméke az, amit mi egyfajta magyar tudományos csúcspontoknak tudunk mondani a Nobel-díjasainkkal, meg a nagyjainkkal, meg talán a kiegyezés utáni időszaknak a termékei, vagy az eredményei azok, amelyek minket így érzékenyítenek ebből a kérdéssel kapcsolatosan. Mint ahogy szokták mondani, hogy a puskási időszaknak a fociát is az valójában előtte lévő két évtizednek a magyar labdarúgása volt az, amelyik igazából meg tudta valamilyen úton módon alapozni, de azóta sok víz folyt le a Dunán, és ilyen nagy komoly eredményeink, bármennyire is szeretnénk rá hivatkozni, azért a magyar társadalom nem tudott felmutatni, és hát ezért is van az, hogy görcsösen ragaszkodunk ezekhez a személyekhez is, azt szeretnénk, hogyha mindenhol arról beszélnének, hogy igen, a magyarok, ahogyan annak idején ugye a híres amerikai hírók írták, hogy a magyarok azok a marslakók, azok itt vannak közöttünk, és most megmutatják, hogy hogyan kell másképpen gondolkodni és másképpen működni. Itt ebben a filmben nem jelenhetett ez meg, mert nem is erről volt, nem ez volt a fókusza a filmnek, hogy esetleg az ott lévő sokszínűséget valamilyen úton, módon bemutassa. Pedig az is a mai kultúra része. Pedig, de itt ebben a pillanatban most éppen nem számított ez a típusú sokszínűség. Sőt, ahogyan én nézegetem például itt a brüsszeli nemrégén Európa kiállításnak az anyagát, ahol körülbelül arról szól az egész, hogy Európában már 1920-ban mindenhol demokrácia jött létre, két hely kivételével, Oroszország és Magyarország kivételével. És pedig nálunk volt a nőknek korlátozottan a szavazati joga, Svájcban, hogy ez 60-as években lett. Igen, hát még később, azt mondjuk, hiszem 78-79-ben zajlott le ez a történet, de nem is ez a dolognak a lényege, hanem itt is az lehetett, azon a kiállításon is az lehetett látni, hogy mindent megtettek, hogy aki éppen ma nem jó, vagy ellenségnek, vagy ellenfélnek számít, akkor az a múltban is így kellett, tehát úgy kell róla tudni beszélni, hogy a múltban is mindig probléma volt, ahogy ebben a filmben is szépen lassan jönnek előre, hát az oroszokkal vigyázni kell című dolgok, ha már az első pillanattól, tehát szinte a film első perceitől fogva tisztában lehetünk vele, hogy az éppen aktuális szövetségesek ellen már most azonnal készülnünk kell, és fel kell tudni őket használni majd, és igazából kicsit az jött ki belőle, picit olyan háttér, hogy mintha az Egyesült Államok is szintén egy proxy erőként alkalmazta volna az oroszokat a németek ellen, és úgy tűnik, hogy lehet, hogy igazuk is volt ebben a részében, mert látjuk, hogy az oroszoknak mekkora energiába került, meg befektetésbe került ez, hogy megtörjék a német hadsereget, és mondjuk mennyi erőt mozgósítottat ehhez a nyugat. Tehát az lényeges különbség volt a két erő egymáshoz képest. De a lényeg az, hogy a mieink megjelentek a filmben, talán a Teller, talán a gyors, a brilliáns, de mégis negatív figuraként. Ebben a részében Szilárd Leó éppen, hogy csak megemlítésre kerül ebben a történetben, de sajnos a film úgy tűnik, hogy valami teljesen néhány dologról megfeledkezett, történelmi tényekről feledkezett meg, megszépített bizonyos dolgokat, és néhány dologban meg azt tudjuk mondani, hogy egy újfajta üzenetet közvetített, ami elég veszélyes mindannyiunk számára, és a egyszerű mozinéző talán számára nem is tűnt föl. Az, amit, hogy mit hagyott ki a film a feldolgozás során, erről itt Magyarországon is cikkeztek egy párat, ugyanis néhány nyugati kritikát ügyesen lefordítottak, és utána azt jelezték, mintha a saját szerzői termék lett volna. Ez döntő részében arról szólt, hogy elfelejtettek arról beszélni ebben a filmben, hogy a végén milyen hatást gyakorolt a Trinity kísérlet sorozat, milyen hatást gyakorolt az új-mexikói környéken élő amerikaiakra, és hogy hányan haltak meg utána ennek a következményében. Ugye elég megdöbbentő, hogy a filmből is kiderül, ugye van egy olyan pillanata, amikor arról szólnak, hogy hát számításokkal valahogy igazolni kellene, hogy nem-e a láncreakció végén nem pusztítja el az egész világegyetemet, vagy a Földet. És akkor... Az esély ugye, szinte nulla. Igen, az esély szinte nulla, és akkor vágjunk bele, utána majd többet fogunk tudni ebből az egészből, de az látszik, hogy igazából nem nagyon volt
nagy elképzelésük arról, hogy ez milyen eseményekkel fog majd járni, milyen következmények lesznek, kiszóródás, a radioaktív termékek, az emberekre milyen hatással fog majd lenni. Tehát egy érdekes dolog, hogy belevágtak valamibe, amiből viszonylag keveset tudtak, és mégis megvalósították, és nem zavart őket, hogy mi történt. Azóta tudjuk, hogy nagyon sokan, akik a környéken lévő kisebb városokban, településeken éltek, a rákos megbetegedéseknek a száma több százszorosa a országos átlagnál, a családok közül szinte vannak olyanok, ahol szinte mindenki rákos megbetegedésben halt meg az követő időszakban, tehát hogy ezeket az áldozatokat úgymond nem számolták hozzá. A 220 ezerhez. Így van, a 220 ezerhez, amiről eddig beszéltünk. És tehát erről volt szó a kritikákban is, hogy de az is egy amerikai kritika, hogy az amerikai áldozatokat nem számoljuk hozzá, amelyek ehhez a kísérletsorozathoz hozzá tartoztak, de ez is egy érdekes kérdés volt itt a tudósoknak a felelőssége, hogy a végén mibe mennek bele, miről kísérleteznek, és hogy mit valósítanak meg, mennyi tudásuk is van erről, és az látszódott, hogy jóval kevesebb tudásuk volt arról, mint ahogyan, amilyen bátorsággal a kísérletsorozatba belementek. Én úgy hallottam, hogy azért volt igazából a tudósoknak lelkiismert furulások, mert ugye ők nem tudták azt, hogy a náci Németország, mert elvileg hol tart. És elvileg az amerikai hadvezetés tudta azt, hogy a náci Németországnak a háború végéig már nem lesz köz az atombombája, csak ugye a hadvezetés meg azt akarta, hogy hát oké, végig lesz itt a második világ, de ő már túl gondol. Tehát ő már lezárta a második világháborút, és ő már a Szovjetunió elleni háborúra gondolkozott, amikor ugye támogatta tovább az atomprogramot. Így van, és szinte hihetetlen, hogy milyen korán. Igen, tehát elképesztő, hogy már ekkor szövetségesként már így. És ilyenkor gondolkodunk el rajta, hogy vajon a ma folyó konfliktusok vagy szövetségesi állapotok között nincs az, hogy újból megtörténik ez, akár Európa kapcsán. Nekem kicsit egyébként az volt az érzésem így, amikor ment a cselekmény a film, ugye Oppenheimer egy baloldali érzelmű ember volt, akit ugye meghurcoltak ezért, és őszintén szóval, amikor néztem a filmet, kicsit és olyan üzenete volt nekem, hogy hát azért a kommunizmusnak is két fajtája van, meg hogy azért a baloldali tudósokat mennyire meghurcolják az ő nézeteik miatt. Neked ez így hogy jött le? Ugyanígy. ugyanezt lehetett látni, tehát a Vogue azért oda is befészkelte magát, amennyire csak úgymond ízléses keretek között be lehetett szorítani, de beszorították mindenáron, és megfeledkezve arról, hogy amúgy különben ezek a nézetek utána hova vezettek és mit működtettek, tény és való, hogy a McCarthy korszak az Egyesült Államokban legsötétebb, szélsőségesebb időszakok közé tartozik, viszont ennek nem egy megtagadása. Tehát a McCarthy jobboldali típusú rendszerének a megtagadása megtörtént, de a módszertanának nem. Mert jelen pillanatban is hasonlóképpen zajlanak, tehát azok a hivatalos narratívák, amelyek létrejönnek mondjuk az Egyesült Államokban, azok, és amivel a nyugati világot igazából elárasztják, vagy ellátják mondani valóval, az is hasonlóképpen működik, és ugyanúgy a kizárólagosságukra épül. Ugye nemrégiben pont arról kezdtem egy cikket írni, hogy az emberek azt gondolják, hogy a hivatalos propaganda egyfajta tévhit, hogy ennek a hivatalos propagandának mindig az a célja, hogy az embereket valamilyen úton-módon megtévessze, hogy elhiggyenek bizonyos dolgokat, de az elmúlt néhány év szerintem megtanítja szépen lassan velünk azt, hogy itt csak egy néhány ilyen független gondolkodásra kényszerült, félőrültben vannak ilyen jellegű gondolatok, tehát szerintem kicsit naívan állunk ehhez a kérdéshez. Az elsődleges cél ennek a hivatalos propagandának valójában a hivatalos narratívának a létrehozása. Nem a meggyőzésünk, nem az, hogy tényszerű legyen, és nem is elvárás azzal kapcsolatban, hogy ez valamilyen szinten tényszerű legyen, és nem kell, hogy értelme legyen, és nem kell, hogy valamilyen logikai vizsgálatnak ellenálljon. A hivatalos propagandának az a lényege, hogy ez legyen egy mazsinó vonal, amit meg lehet húzni
a vele egyetértő, vele teljes mértékben azonosuló emberek, és a vele nem egyetértő, esetleg ezt kritizáló emberek között, vagyis hogy pontosan lehessen tudni, hogy éppen az aktuális hatalmat ki támogatja, és ki nem. És ez is egy picit átszűrődött itt a film során, amellett, hogy mondjuk a tudós társadalmat egy elég zavart testületnek lett bemutatva, mindenfajta szokásait tekintve is. Szerintem számomra egy kicsit a legfájdalmasabb mozonat ez volt, lehet, hogy egyszerű parasztgyerek vagyok, lehet, hogy rosszul értelmezem ezt, amikor a végén a gyermekét át kellett vinni egy másik családhoz. Mert ő már nem volt képes. Így van, tehát hogy foglalkozzanak most egy ideig ők vele, mert hogy nem áll úgy a család otthon. De egyébként ennek lehet az is az ünete, hogy hát egy igazi nyugati embernek, aki a közjóért tevékenykedik, annak néha kell áldozatokat hozni és beadni közösbe a gyereket. Hát igen. Mondjuk ezek azok a nehéz pillanatok, amikor látjuk, hogy hogyan szakad le minden emberi tartalmáról. Mert amikor egy ilyen megtörténik, akkor szerintem a legbelsőbb, legemberibb dolgainkról szakadunk le, egy állítólagos nagy eszme, egy nagy tény a dolga kapcsán. De a lényeg az, hogy a film valójában mégiscsak a világ első atomtámadását előidéző tudományos kutatásokról és kísérletsorról szól, és az emögött lévő harcokról, ideológiákról és gondolatokról szól. Egy kicsit benne van az is, hogy hogy normalizáljuk azt, hogy az atommama létezik, legalizáljuk a használatát, hogy hát igen, meghalnak, de több amerikaiért mentünk, mint ahány japán meghal. Ugye, hát ez itt a legfontosabb mondani valója szerintem, hogy egy picit megpróbálja előrehozni azt a gondolatot, hogy most, ha a jövőbe sor kerülne rá, azért az legyen az érvünk, hogy lám-lám több százer amerikai katonának nem kellett Japán megszállásával meghalnia, és ez magyarázat arra, hogy bevessünk egy ilyen jellegű fegyvert, tehát a jövőben is, hogyha nem akarunk sok százer embert feláldozni, akkor jogos lehet egy ilyen fegyvernek az utolsó ukrán katona után. Például az utolsó ukrán katona után akár erre is szükség lehet. Ugye ennek is vannak történelmi problematikái. A másik különben néhány az, hogy különben Oppenheimer nagyon együttműködő volt azzal kapcsolatban, hogy ezt a bombát bevessék, sőt szabályosan követelte, hogy ez legyen, miközben a filmben azért ez nem pont így jelenik meg, tehát minden sokkal jobban árnyaltabban van megmutatva, és az érdekes különben a Matt Damon által katonai parancsnokként bemutatott személynek a hozzáállása, a pragmatizmusa, az amerikai pragmatizmusa minden egyéb dologhoz, amiben úgy tűnik, hogy azok az elvek, amiket minket itt Európába vezetnek, vagy eszmék, azok valamilyen úton módon nem tudnak megjelenni. Az atombombával, mint a háború gyors befejezéséhez nélkülözhetetlen eszközzel kapcsolatban pedig azt tudjuk elmondani, hogy mint érv az elősen ellentmond a történelmi tényeknek. Ugye Eisenhower annak idején ugye több alkalommal is jelezte, hogy ő ellenzi ennek a fegyvernek a bevetését. Azért is, mert ő úgy látta, hogy a japánok készen állnak arra, hogy megadják magukat. Csupán annyit kérnek, hogy a uralkodó mégis a hivatalában maradhasson, mert mind az oroszok által elért eredmények a mandzsúriai fronton, mind pedig az amerikai haderőnek az előre nyomulása, illetve a német vereség egyértelművé tette a számukra azt, hogy valójában nincs erre a szörnyű fegyvere. És sokan úgy gondolták, hogy igazából az atombomba az nem is Japánnak szólt, hanem a Szovjetuniónak. Így van, és döntő részében úgy tűnik, hogy ez erről is szólt. Ugye Eisenhower is azt mondta, hogy gyűlöltem, hogy a gondolatot magát, hogy mi leszünk az elsők, akik ezt a fegyvert valamilyen úton módon majd be fogjuk vetni, és a mi hazánkat fogják majd ennek a fegyvernek az első alkalmazójaként használni, miközben ma, ha hallgatjuk a hivatalos narratívát, szinte a világ számára úgy tűnik, mintha az Egyesült Államok soha nem is használt volna ilyet. Amúgy nemrégiben, amikor
Japánban a megemlékezések voltak, az is egy érdekes dolog volt, hogy hogyan sikerült a japán kormányzatot, az éppen aktuális japán kormányzatot rávenni arra, hogy ez is egyfajta fedő alá kerüljön ez a szemlélet, mert korábban mindig nagyon nyilvánosan és nyíltan kimondta mindenki Hiroshima és Nagasaki évfordulói kapcsán, hogy ez egy szörnyű fegyver, nem szabad bevetni. Ugye William Manchester írta akkoriban, hogy ő tudta, hogy a japánok nem mondanák le a császárukról, és nélkül a békére való rendezett átmenet csak úgy amúgy is lehetetlen lenne, mert a népe soha nem vetné alá magát a szövetséges megszállásnak, ha csak nem ő parancsolja. Tehát mindenki pontosan tisztában volt azzal, hogy elsősorban a császárnak a kérdésköre hivatalban maradása, illetve a japán néphez történő szólásán múlik az, hogy mi fog majd itt igazából megtörténni, és úgy tűnik, hogy ténylegesen ez a bomba úgy tűnik, hogy nem is Japánnak szólt elsősorban, hanem az akkor szövetséges Szovjetuniónak, hogy ők erre a dologra már mindenképpen képesek. Ugye a filmben is kiderül, hogy igazából Sztálint nem igazán tájékoztatták, hogy lesz ilyesmi. Hát nem nagyon. Az Egyesült Államok ugye demonstrálni akart az új hatalmát az oroszoknak, ugye a Ward Wilson írta ugye annak idején, hogy ha a bomba megnyeri a háborút, akkor az USA katonai erejének megítélése erősödik, az USA diplomáciai befolyása Ázsiában és szerte a világon nő, és az USA biztonsága megerősödik állandó jelleggel. Tehát, hogy a fő cél elsősorban ez volt. Szerintem érdemes arra a pillanatra eljutnunk, amikor megtörténik a bombának a felrobbantása, mert ott is egy ilyen érdekes diszonancia jelent meg, mert mindenki nagyjából tudja, vagy aki valamennyire követte ennek a kísérletnek és Oppenheimernek az életét, az emlékszik arra a pillanatra, amikor ez a robbanás bekövetkezett, és ugye Oppenheimernek van az a híres mondata, amit a Bhagavad Gita-ból idézett, hogy halál lettem világok pusztítója közvetlen robbanás után, hogy ő ezt kimondta, és hogy a tudóstársainak azt mondta, hogy most már mindannyian a szemétládák közé tartozunk, akik ezt rászabadították a világra, és ugye a filmben ehelyett Oppenheimert, meg a körülötte lévőket úgy látjuk, hogy csak egy sivatagba sétálgatnak, és arról beszélgetnek, hogy Roosevelt elnöknek milyen büszke lenne, ha megélte volna ezt a napot, és láthatta volna, hogy ők milyen eredményt érnek el. És azt el kell mondanunk, hogy megerősítésképpen mindenképpen, hogy ez a film, az Oppenheimer újra felhozza az egész városok atombombázását támogató, korábban már ezerszeresen megcáfolt érveket, hogy ez miért célra vezető magatartás. És szerintem a filmnek ez az egyik legfontosabb veszélyforrása, hogy ezt egy teljesen nyitott kérdésként kezeli. Korábban, aki emlékszik rá, mindenhol, minden nemzetközi nyilvános fórumon arról volt szó, hogy ez egy az utolsó ítéletnek a fegyverre nincs rá szükség, az a típusú felhalmozott mennyiség, ami már a világnak rendelkezésére áll, az mindent elpusztít, nincs értelme egyáltalán erről beszélni, és most azért ne felejtsük el, hogy jelen pillanatban folyik egy nagy háború, aminek az egyik résztvevője egy atomhatalom, és akkor ilyenkor a nagy kérdés az, hogy ugye sok nyugati elemzőnek az a véleménye, hogy egy atomhatalmat igazából így hagyományos eszközökkel nem lehet legyőzni. Ja, felmerül a kérdés, hogy igazából az atombomba bármilyen paradox módon elhozta a békét, hiszen ugye volt két világhatalom, mindkettő atomhatalom volt, és lehetséges, hogy csak azért sikerült elkerülni az újabb világkörbet, az újabb világ konfrontációt, mivel ugye azt mondják, hogy aki elsőnek megnyomja a gombot, másodikként fog elpusztulni. Tehát paradox módon lehetséges, hogy az atomfegyverek és ugye a hidrogénbomba megjelenése is elhozta a világbékét, nem? Hát azt, ugye ez az általános elrettentés, ez megtörtént, viszont most egy egészen más folyamatot látunk. Eddig úgy tűnik, hogy ez működött.
és akár igazat is adhatunk az állításodnak. De jelen pillanatban most azt látjuk, hogy a kínaiak néhány százról 1500-ra akarják emelni az atomtöltetéknek a számát, és ennek a gyártása megkezdődött. Az Egyesült Államok elkezdte felújítani és modernizálni a saját eszközrendszerét, ami amúgy új tölteteknek a gyártásával is jár. Erre ugye több mint 140 milliárd dollárt fognak ebbe a projektbe beleölni. Az oroszok is megtették ugyanezt, hogy ők is elkezdték modernizálni főleg a hordozó eszközöket és a célba juttató eszközöket, amelyek ehhez járulnak hozzá. Azért itt is megvan a kettős mérce. Emlékszem, amikor ugye az oroszoknál volt ez a bejelentés, hogy ez azért az atomfegyvereiket kicsit így megélezik, akkor egyből jött a nyugati sajtó, hogy milyen gonoszok, hogy atomháborúra készülnek, amikor az USA csinálja ezt, arról senki nem tud. Hát tudogatnak azok, akik elolvassák mondjuk az amerikai katonai sajtót, mert azzal nagyjába képbe kerülnek, de szerintem inkább úgy mondanám, hogy egy ilyen furcsa jelenség volt különben, akár csak a nyaralás alatt, hogy látva, hogy a nyugat-európaiak milyen keveset tudnak bármiről. Tehát akár az ukrán háborúról, vagy akár az atomfegyverekről, eszközökről, tehát az a társadalmi párbeszéd, ami Magyarországon ezzel kapcsolatban zajlik, aznak nyomát nem lehet fellelni. Tehát ilyen furcsán tekintenek ránk, amit már ezerszer megrágtunk, az információkat, már jobbra-balra a különböző érveket, számot vetettünk vele, és azon már túl vagyunk ezeken az alapvető megállapításokon, ők ennek még az első lépcsőfokát se tették meg. És ugyanezt történik ezekkel kapcsolatban, hogy információk jönnek, de ez egy olyan szűk réteg olvassa, egy olyan tehát úgymond a társadalmi közgondolkodást ezt annyira nem változtatja meg. És akár csak a nukleáris eszközöknek a megosztása, tehát hogy az Egyesült Államok például megosztja a nukleáris fegyvereit mondjuk Németországgal, meg egyéb szövetségeseivel, amikor ugyanezt megcselekedte Oroszország Fehér Oroszországgal, akkor mindenki ennek a veszélyeire hívta föl a figyelmét, miközben a nukleáris fegyvereknek az elterjedésével kapcsolatban az Egyesült Államok néha sokszor tett lépéseket, és azt azért mondjuk ne felejtsük el, hogy vannak a világon olyan országok, akik amúgy az Egyesült Államoknak a hozzájárulásával fejlesztették ki a saját eszközrendszerüket, rejtve. Tehát, hogy azért ez benne van az ő világ meglátásában, és azt se felejtsük el, hogy amúgy a nukleáris doktrinájuk közül az Egyesült Államoknak a doktrinája az, amelyik a leginkább veszélyes. Ez szó szerint azt jelenti, hogy például a legtöbb országnak a nukleáris doktrinája csak az adott országnak a fizikai megsemmisítése esetén vetné be más szereplők ellen a nukleáris fegyvereket, így van Oroszország esetében is. Az Egyesült Államok nem így van. Az Egyesült Államok nukleáris doktrinájában az szerepel, hogy ha kell, akkor a szövetségeseinek a védelme érdekében is bevetheti, és a partnerországok védelme érdekében is bevetheti. Csak az a kérdés, hogy ki értelmezi? Mert ha az elnök értelmezi, akkor így igazából van. Az akármikor lehet. Így van. Tehát, hogy ki a partnerország? Tehát, hogy végül is a lényeg, Ukrajna hogy majd a csapás után megmondjuk, hogy ki igazából a partnerország. És ugye itt azokat a veszélyforrásokat se felejtsük el, hogy közben például amerikai segítségével az ukránok azért kaptak itt a Harkivi kísérleti telep, meg a többiek, tehát eszközöket például kaptak olyan nukleáris termékeknek az előállítására, amelyeket ők korábban nem tudtak előállítani. Tehát, hogy most itt ugye valakik számára a budapesti memorandum felrúgásáról beszélnek, ugye, hogy amikor Oroszország megtámadja Ukrajnát, ez tény is való, a budapesti memorandumot ebben Oroszország felrúgta, de ne felejtsük el, hogy a budapesti memorandum azt is tartalmazza, hogy se politikai, se pedig gazdasági kényszerítés nem lehet alkalmazni Ukrajnával szemben a többi, a memorandumot aláíró országoknak, és ilyen viszont megtörtént, akár csak a 2013-as, 14-es eseménysor, aminek a végén ugye egy elméletileg a nyugat által is elfogadott kormányzatot üldöztek el. Az már egy beleszólás Ukrajnának a belügyeibe. Tehát, hogy... Utána pedig a kisebbségüknek a így van, így van, utána pedig a kisebbségüknek a felrúgása, de nem is az a lényeg, tehát úgy tűnik, hogy itt mindenfél felrúgta a budapesti memorandumot annak idején, és akkor mielőtt a háború kitört volna néhány nappal korábban a Müncheni Biztonságpolitikai Fórumon. Én akkor gyorsan is írtam erről egy cikket, hogy a Ukrajna háborús rémálmai címmel, ami ugye Zelenszkijnek arról a kijelentéséről szólt, hogy ők, ha már a budapesti memorandum fel van rúgva,
ők továbbra is magukat tehát atomhatalomként definiálják. Ugye erről szólt az egész kijelentés, és akkor éreztem én úgy el, hogy szerintem ez az utolsó pillanat, amikor amit lehet, hogy az oroszok nem fognak lenyelni, és hogy ez egy háborús konfliktusba torkolhat. Ezt úgy, hogy nagyjából tudtuk, hogy az oroszoknak nincs elegendő erőforrásuk arra, hogy ezt a lépést meglépjék, viszont ez egy olyan fenyegetettség az ő részükről, hogy bármire hajlandak voltak, és az néhány nap múlva kiderült. Én akkor éreztem azt, hogy hogy egy visszafordíthatatlan állapotba kerültünk, és ez nem valami határmenti villongásról volt szó, hanem egy müncheni beszédről, amit Zelenszkij tett ott a nagy nyilvánosság előtt. És hát itt van a további kérdés, hogy ha akár csak a filmből továbbvive a gondolatot, hogy mondjuk egy elkeseredett ország Ukrajna a végén nem tette lépéseket már eddig is annak érdekében, hogy valamit tegyen. Mert ugye a legkorábbi módszertannal is elő lehet állítani egy atombombát, tehát nem kellenek hozzá azok a centrifugák, amelyek mostanában mindenki azoknak a sorsát követi, hogy ezek a berendezések, amelyekkel a dúsítást el lehet végezni, azok a világon merrefelé hol tartanak, hol állítják őket fel, de ennél egyszerűbb módszerek is vannak. Mukics Ferencnek köszönjük szépen!